helyezkedjenek el kényelmesen, fogják meg minden ható okos telefonjaikat, mert kezdődik az Abra Magyar élőben Budapestről. A stúdióban Liptai Klaudia. Kívánok mindenkinek! 20 óra 36 perckor élőben az Abra Magyar stúdiójából. Azért nem mondhatják, hogy tegnap nem volt egy hallatlanul jó adásunk, és én nem ördögien jól néztem ki. Ha? Ugye, úgyhogy tényleg szép, nagyon szépen köszönjük Nórinak és a gyerekeknek, hogy kisegítettek minket ebben a kis technikai zűrben, de azt gondolom, hogy öröm az ürömben, hogy rengeteg fontos, fantasztikus, mély és szórakoztató kérdés maradt ránk a mai napra. Csak néhány a mai témáink közül. Például ugye lesz kísérlet rovatunk, amiben egy bicikli lopást imitálunk, és megpróbáljuk a járókelőknél megnézni, hogy hányan mennek oda a tolvajnak tűnő emberhez. Valamint élőben kapcsoljuk Ambrus Attilát, akit egy nagyon komoly kérdéssel bombázunk majd, méghozzá azzal, hogy lehet-e tiszta lappal indulni börtönbüntetés után. És persze ma sem maradok egyedül, hiszen érkeznek e heti sztárvendégeink. Akiről kiderült, hogy olyan a haja, mint Klaudiának a szomszédokban, Soma Mama Gésa. Akivel a többség még egy lakatlan szigetre is beköltözne, Kassa Tibi. Aki még azt is bemerte vallani, hogy nem szelektíven gyűjti a szemetet, Fresh Andy. Aki már vagy 20 éve diétázik, és ezért még Somát is megenné, Sóbert Norbi. Aki kikotyogta, hogy a férje Linda lábai közül bújt elő, Szandi. Nagyon szépen köszönjük, és hát nagyon-nagyon örömmel köszöntelek benneteket újra, újra és újra. És ugyanabban a ruhában. Hát igen, azért mondom, haza sem mentünk, itt aludtunk mindannyian a stúdióban, véletlenül se, nehogy lemaradjunk a mai estéről. Na, akkor viszont visszakérdezek az első napra. Soma, milyen technikákkal sikerült feldolgozni, hogy Norbi téged gondolt, meg vacsorának egy lakatlan szigeten elfogyasztásra? Az ő kis kiéletlen vágyait látom emezett, hogy a húsvarázsra. Vágyik egy ilyenre? A húsvarázsra. Én emberek azért vágynak a nagyra. Ez így van. Ez így van. És egyébként ma megfogtam a kis hájhurkáit, a kis kappanháját. Nagyon, van kappanhája. Ezzel most a Norbit, hogy hájas. Ezt most már kétszer is láttam. Norbikám, valamit a saját védelmedben mondjál. Az igazság, hogy én is 12 cikket olvastam erről, hogy mekkorát beszóltam Somának. Az igazság, hogy a hentesnél is a hús a drága, a csont az olcsó. Norbi. Na jó, sziasztok! Jó, annyit el kell mondani, hogy 12 cikket olvasod, de abból hetet már ő iratott. Tehát az... Tibi, a pontverseny élén álltok, Norbi, ezt minek tudod be? A varázsodnak, a te hihetetlen elképesztő sármodnak, a tudásodnak esetleg? Elképesztő tudás. De azt el kell, hogy mondjam, hogy a mai napon egy picit nehezebb lesz a dolgom, mert a múltkor kaptunk vizet, és lehetett inni közben, ami nekem nagyon-nagyon komfortos volt. Mondták, hogy most nem kapunk vizet, ez tegnap volt, amikor nem voltunk adásban, mert félnek, hogy beleborítjuk a pultba, mondom, felnőttek vagyunk, hogy borítanánk bele, erre Norbi beleborította, és ma nem kaptunk a Norbi miatt vizet. Nem vagy mennyire örültem, valakinek a vérét voltam. Szívja, tudod, és akkor az is folyadék. A szintén Soma. Lányok, van, ti van. Viszont nem álltok annyira vagyok. Jól a pontversenyben. Nem, én úgy emlékszem, hogy valahol ott vagyok, ott jó, hát ott középen 10 pont. Vagy ott egyébként tényleg nem is annyira jó. Akkor nem, akkor lány. Ja, akkor csak lány. Igen. Csak te. Igen, én vagyok a legkisebbjük a furuján.
De majd most. Hogy mert mi vagy te a legkisebb lyuk a furuján? Ebben a társulatban a legkisebb lyuk a furuján. Hát ez csodálatos. Én vagyok valakinek. Egyel több információ, mint amit tudni akartunk. Valakinek az utolsónak is kell lennie, büszkén viselem ezt a posztot. Viszont csak egy dolgot szeretnék elmondani, hogyha megengeditek. Anyukámnak tegnap volt a születésnapja, és hazaengedték a kórházból, úgyhogy most nézd minket. Ja, Istenem, ma én nyerek. Na, ezért nem volt tegnap adás, hogy ma nézni tudja Andit, édesanyja. Jó, szerintem akkor csapjunk is bele, már csak azért is, mert elmondom gyorsan, hogyha valaki átugrotta volna az első adást, hogy hogy is zajlik ez az egész. Nem lett volna elég konkrét. Tehát, felteszünk önöknek kérdéseket. Nagyon egyszerű lesz, mi adunk válasz lehetőségeket is. Azt kell, hogy a TV2 Live applikációja segítségével önök nyomjanak egy választ. Egyébként nagyon szépen köszönjük, mert fantasztikusan aktívak voltak. Nagyon-nagyon sok válasz érkezett, ami azt jelenti, hogy szeretik a műsor, tetszik önöknek, köszönjük szépen. És nagyon fontos, hogy majd a mi hírességeink megpróbálják megtippelni az önök véleményt. Ezt még egyszer elmondom nektek, mert kicsit az első adásban én úgy éreztem, mondja, hogy elvitt a löttyös indult mindenkit, és mindenki csak azt nyomta, amit ő gondol. Tehát akkor kaptok pontot, hogyha tudjátok, hogy mit gondol az ország. És hogyha szombatra valaki nagyon jól gondolkozik, akkor akár meg is nyerheti ezt a kis versenyünket. De hogy hogyan működik ez a TV2 Live applikáció, ezt most megmutatjuk azért önöknek. Vegye elő okostelefonját vagy tabletjét, lépjen be a saját mobiláruházába, és töltse le az ingyenes TV2 Live alkalmazást. Ha megvan, akkor indítsa el és regisztráljon. Döntse el, hogy a feltett kérdésre melyik választ adja, jelölje ki és nyomja meg a küldés gombot. Éljen egyszerű! És azért is érdemes minél több válasznál nyomkodni a kis telefonjukat, mert bizony pénzt lehet nyerni, nem is keveset. Ugye első nap 1 millió forintot lehetett, de mivel a tegnapi adásunk elszállt az éterben, ezért ma a tegnapi pénzt is, azaz 2 millió forintot fogunk valakinek kiosztani, vagyis hát kisorsolni. Azért ezt gondolom, hogy ez egy nagyon-nagyon jó kis pénz, mindenképp érdemes ezért játszani. Felmerült sokakban a kérdés az első nap után, hogy tudtam ilyen gyorsan az adás végén elmondani a nyertesünk nevét. Nagyon egyszerű, most elárulok egy nagyon nagy titkot, soha nem mondta el még senki. Többféle méretű szerkesztőnk van, és van egy nagyon kicsi, aki itt ül a fülemben, és ő, amikor kisorsoltuk, nagyon gyorsan el tudja mondani a nevet, én pedig önöknek elmondom itt élő adásban. Ez nem volt vicces? Nekem nagyon kedves. Megfagyott volt, nem hiszik el, meg akartam mutatni. Tehát van egy fülesem, ennyi az egész, ez a 21. század. Annyira, hogy itt is van a sorainkban az, aki megnyerte az első napi 1 millió forintot. Ahogy így elnézlek, nagyon fiatal vagy, úgyhogy támogasd a szüleidet belőle, kérlek mindenképpen. Egy kicsit hagyjál nekik is. Na jó, szerintem csapjunk is bele a lecsóba, kezdjük el rögtön azzal a kérdéssel, amivel kezdtük volna a tegnapi napot. Lássuk, mi a mai első kérdésünk. Ön szerint mi az, ami már alkoholizmusnak számít? Napi egy sör, B. napi két sör, C. napi három sör, avagy D. napi négy sör. Elindítom az órát, önöknek 2 percük van, hogy szavazzanak, és majd egyszer csak megáll. Ezzel a 2 percen aztán mi hírességeink kifejezik a véleményüket. Na ki az, aki hozzá tud ehhez szólni, ki mennyit iszik? Én azt gondolom, hogy nem is a mennyiségről, hanem a motivációról lenne először fontos beszélni, hogy milyen motivációból iszik valaki. Most képzeljünk el egy egyszerű helyzetet, hogy egyetemisták, akik esténként szórakoznak, egy-két sört megisznak. Na de minden este? Na de az már alkoholizmus. És társasággívók, tehát ez egy szociális ivás, még az, akinek a mindennapi életéhez, a komfortjához mondjuk, hogy aludni tudjon, hogy le tudjon nyugodni. Hazamegy és az az első, mert nem az első. Na, az akár mondjuk lemond dolgokat. Ki az, aki mondjuk bevallja itt köztetek, hogy tényleg mondjuk egy alkoholista, ha nem is sör. Nem tudok hozzászólni a témához, mert boros vagyok. Vezessük át borra egyébként bármire. Milyen ezt, tehát hogy használod ezt eszközként, és anélkül nem komfortos az életed? Igen, anélkül tragikus az életem, és ki akarom magam vetni a 10. Nem, mert én azt mondom, hogy 1-2 deci vörösbor, hogyha éppen úgy hozza a hangulat, és tényleg nem vagy a rabja, világos, akkor nekem ez gondom nincsen. Akkor végül is azt mondod, hogy, tehát ez, azzal is azt mondod, hogy ez a napiság az, ami nem... Engem, hát engem egyelőre nem aggaszt, meg kérdezem a feleségemet, hogy őt aggasztja. A kérdés, engem hogyha nem lenne meg az a bizonyos mennyiség, akkor is ugyanolyan komfortosan éreznéd magad.
mert akkor nem alkoholizmus. Nem, viszont ha elveszik valakitől, és ez szorongást okoz, vagy mondjuk alvászavart, vagy antibiotikumot kell szednie, amiben benne van, hogy nem ihat alkoholt, és úristen, hát akkor inkább nem szedem a gyógyszert, csak... Jaj, de jó, én meg azt gondolom, vagy. Én igen, az antibiotikum miatt ne legyünk alkoholisták. Szerintem a napszak is számít, a napszak, mert hogyha valaki mondjuk reggel már sörrel kezd, az a satma alkoholista, igen, én azt gondolom, igen, igen, de este becsúszik két sör. Az is alkoholista, az is egy függőség, tehát hazamész és a napi rutinodhoz hozzátartozik, hogy felpattintasz egy üvegsört. Nem az az alkoholista, aki két naponta merev részegre. Hát a vidéki bácsi, hát, a pár egyszer reggel. Ha ezt mondod, nem ez a kérdés, elmentek a lényeg mellett. A Soma azt mondta, hogy Soma azt kérdezte, mi lenne, ha elvenném tőled a bort, és én azt nem értem, hogy hogy kerül a Soma a lakásomba. Érted? Mindenre figyel. Lejárt a szavazás. Az idő legalábbis a nézőknek, most legyetek kedvesek, akkor azt próbáljátok megtippelni, hogy majd az ország mit fog gondolni erről. Fú, de nehéz. Tehát mit gondolnak? Tehát milyenek vagyunk mi magyarok, hogy a legtöbbre gondoljuk, hogy az az alkoholizmus, vagy már a kevesebb is elég ahhoz, hogy azt gondoljuk a szomszédról, akár saját magunkról is. Én ezt egy nagyon komoly témának tartom, hiszen a magyar. Magam is érintett voltam ebben gyerekkoromban. Statisztikában. Szerintem ez kémia egyébként, tehát hogy kinek hogy hat az alkohol. És egyébként a Soma mond, abban sok igazság van, de mit gondolnak a magyarok? Tehát már ketten cét nyomtatok, ugye Andi és Soma, hárman. Én megengedőbb vagyok, én azt gondolom. Szandi? Te mit gondolsz? Én B. Itallal megengedő vagy, bezzek kajával és súly. A Norbi kereszt, nem találtam rekeszt vállal. Szétszórodott a társaságunk, ez volt az első kérdésünk. Nézzük meg, hogy az ország hogyan gondolkozik. Tehát, ami nézőink szerint, melyik az a napi mennyiség, ami már alkoholizmusnak számít? A, B vagy C, A vagy D? Húha. Meddig rugózik még? Befolyásolta őket, ugye az is, amiről mi itt beszéltünk. Álljon már be. Álljon meg a C, nem? Sok időben van a rágotózás. Nem. Tessék! Jó. Ugyanazt gondolják, amit én gondolom. Na most jön az álszentség. Igen, a napi egy sör, igen, és mindenki tornázol napi 6 órát, és mindenki... Nem, de erről van egy tanulmány, én ezt olvastam. Olvastam egy tanulmányt, jó. Szia Tibi, tehát olvastam egy tanulmány, Norbi, képzeld el, és abban tényleg ez van írva, hogy teljesen mindegy az, hogy mennyit iszik kvázi. Ha ezt minden nap gyakorolja, az már egy addikció, függő. Jó, hogyha már ez a végszó, akkor szeretném megkérni, hogy nézzétek meg, hogy dr. Petke Zsolt addiktológus mit gondol arról, mi az alkoholizmus. Ne a munkának vége, kijössz a gyárból egy vodkától. Az Európai Unióban is dobogós Magyarország az az egyfőre első alkoholfogyasztás tekintetében. Nézed, hogy mi folyik itt? A férfiak aránya mindenképpen magasabb, mint a nőké. A nők leginkább otthon, magányosan, a spejzban szeretik meginni a napi adagjukat, míg a férfiak kijárnak. Függőnek az a kliens számít, aki nem képes a napi feladatait kielégítően ellátni, akkor, hogyha nem issza meg a napi, akár alacsony alkoholadagját. Hát erről beszélek. Ugyan, hát ezt mondtam Petitában. Úgy tűnik, hogy Andinak meg Somának van leginkább közel a véleménye az igazsághoz. Tehát az jött ki, hogy napi egy sor alkoholizmus, kettő az nem, három az megint. Igen, ez a kettő az oké? Okay? Akkor kettőt kell inni. Megvan. Ennyi. Kettőt kell inni. Kettőt. Akkor én győztem végül is. Én vagyok a hülye, hogy csak egy pohár bort iszom, ami alkoholizmus a kettő, meg nem az. Én értelek, az a lényeg, hogy én értelek. Na jó, lehet így is gondolkozni, de menjünk tovább, szerintem folytassuk tovább az apra magyart még hozzá egy olyan kérdéssel, mert ugye megkértük önöket, hogy mindenképpen a véleményüket, vagy hogyha van kérdésük, osszák meg velünk. Meg is tették, úgyhogy a második kérdésünket már nézői kérdésként tesszük fel. Nézzük hát. Székely Viktor nevű nézőnk küldte be a következő kérdést. Ön szerint hány éves kortól lehet egy gyereknek saját okostelefonja? A. Akár már pici babakorától. B. Iskolás kora előtt semmiképp. C. Csak felső tagozattól kezdve. Vagy D. Csak 14 éves kora felett. Na, mielőtt bármit mondanátok, egy teljesen autentikus személyt hívtunk fel,
akinek nagyon aranyos, nagyon kedves szülei vannak, és akinek szerintem van véleménye is arról, hogy mikortól lehet... Édesem! ...mobiltelefont használni. Édesem. Fótról Majoros Marián köszöntjük. Mindjárt megvárjuk, hogy bedugják a fülébe. Úgy. Szia Marián, hello, ez az. Szól valami zene apának a belehaló? Szia! Hello, hello, hello. Marcikám! Szia! Szia, szia, drágám! Neked mi a véleményed? Hány éves kortól lehet telefonozni egy gyereknek? Hát szerintem 8. Áj, áj, áj! Te most hány éves vagy? Szerintem 6. És már fogták telefont a kezedbe életedben? Igen, de az már romlott. Oké. Okay. És inkább apáét vagy anyáét használod, hogyha okos telefon kerül hozzád? Szerintem semmelyik. Semmelyik? Nem adják csak oda? Egyszer használtam. Csak akkor, hogy esetleg hívjuk fel a mamát, akkor apa odaadja nekem. Ennyire szigorúak anyuék? Szigorúak? Ja, mert én csak a tabletet szoktam nézni. És, aha, mert tehát én csak a tabletet szoktam nézni. Értem, ja, tehát ennyi. Akkor játszol ilyen eszközön. Igen, csak a tabletem. Jó, de szeretem. És Marián, még egy dolgot hadd kérdezzek meg tőled, hogy a barátaidból hányan használnak telefont? Tudod-e? Hát esetleg 0-án. Jó. Még maradj velünk, Marián, nehogy elmenj sehova se. Tudom, hogy már mennél játszani, de várjál, most megkérdezzük azokat, akik itt vannak a stúdióban, és meg persze elindítom a szavazást, hogy önök tudjanak szavazni arra, hogy önök szerint hány éves kortól lehet már mobiltelefonja egy gyermeknek. Na, hát nálatok? Mi felső tagozattól? Én nálunk ugye 3 gyereke van erre példa. Mi úgy érezzük, úgy tesszük, hogy igen, felső tagozattól kezdve már tudja ennek a kulturált szabályait a gyerek alkalmazni. Azért első és második korba szerintem az elég durva, viszont kell, hogy legyen nálam, mert nagyon jó, hogy el tudjuk érni. Nálunk... És miért rossz, amikor nem? És miért rossz, amikor tehát nem? Tehát ugye ez a... Nálunk van a telefonban ilyen nyomkövetés, látjuk is, hogy merre megy a gyerek. Nekünk is van. Nagyon ilyen a szabadság. Jó az, ha tudjuk. Nem is tudom, hogy mi hogy nőttünk föl, gyerek. Gondol, de nem volt rajta. Na, komolyan, nem is tudom, hogy... És milyen szép nagyra! Egyébként ma már tényleg elközelhetetlen. Nézd meg, hogy a Somának nem volt a bőr alatt nyomkövető, és mégis hogy felnőtt. Én szerintem az Soma, a legfontosabb. Több ezer gyerek tűnik el egy éve Magyarországon, tudtátok? Jó, de most beszéljünk akkor arról, hogy maradjunk. Tibi, szerintem a telefon alapvetően azért egy fontos része ennek, hogy ez egy multimédiás eszköz, amin keresztül rengeteg minden ömlik a gyerekre. Tehát azon kívül, hogy föl tudod hívni, és jól vagy, kicsim, jól van, azon kívül ő is, neki is egy ablak a világra, amin bejön jó is, rossz is. De szerintem az a kulcs ebben a dologban nem a maga a telefonálás, hanem hogy ezen az eszközön mit kap ő. És igen, milyen, tökéletesen igazán lehet. És ezt abban a korban adnám én a gyereknek, vagy amikor jön a fogó, hogy tudjon mit rágni, tehát ez egyik, vagy akkor, amikor már fel tudja dolgozni az őt érő dolgokat, igen, amit igen, tudja értelmezni. Szóval nekem ne haragudjatok, akinek gyereke van. Mondjuk a Somának már akkor nem volt, ugye nem voltak még olyan kicsik, vagy akkor nem volt telefon, amikor még kicsik voltak. De nem mondjátok már nekem, hogy soha nem volt olyan, hogy a gyerek már a fületeket rágta. Jó, itt van, fogja, tessék, játsszál vele. Saját telefonról van szó. Szerintem akkor fontos a saját telefon, amikor már önjáró. Vagy ha jön amikor a fogva, ezt igen, amikor már önjáró. Tehát, hogyha alsó tagozatban te visszahozod minden nap kocsival a gyereket. Így van. És a tanító néni tud telefonálni, hogyha baja van a gyerekednek, mert belázasodott, akkor minek neki saját telefon? Ide, hogyha... De amikor már maga ül föl a buszra. Akkor kell. Akkor én nincs gyermekem, de én ugyanezt vallom. Így van. Lejárt az időnk, a nézők már nem szavazhatnak tovább. Viszont arra kérlek benneteket, hogy most azon kívül, hogy ti mit gondoltok erről, próbáljátok meg megtippelni, hogy a nézők mit gondolnak. Tehát, hogy lehet, hogy ugyanúgy gondolkoznak, mint ti, vagy ők egy kicsit korábbra teszik, vagy kaphatnak a gyerekek telefont. Ketten a cég nyomtátok, eddig a Tibi a B-t. Annyira telefonközpontú élet van már, hogy én úgy gondolom, hogy a B.
iskoláskora előtt azt fogják mondani. A Norbi azért nem adta oda a gyereknek, mert látnád, hogy mi van a Norbi telefonjában, te se adnád oda a gyereknek. Mi van a Norbi telefonjában? Nem akarod. Én láttam, képeket is láttam benne. Jó, nyomjál valamit, Szandi, jó? Még lehet módosítani. A Norbi ennél pirosabb már nem tud lenni, úgyhogy tessék, nyomjál, légy szíves egy gombot, Szandi, mert még nem tetted meg. Ja, hogy már mindenki. Te is a C-t választod, igen. Egyedül a Tibi egyedül maradt a kis B betűjéből. Nézzük meg, hogy a nézők viszont mit választottak. Egyet értenek-e a 3C-vel, vagy az 1B-vel, vagy egyáltalán nem így gondolkoznak, és a két szélsőség felé tendálnak inkább. Mindjárt gyorsan megmutatjuk, hogy mire szavaztak a nézők. Na most. És a C. És a C. Na. Látjátok, akkor Tibikém, te most... Tibi, nem, Norbi elvette a vizemet, és azóta nem megy a játék. Nem magyarázkodjál, nem, és nem utogass. Gyűjtsd be a nyáladat. De nem magyarázkodjál, amíg vitatkoztok még, Marián, megkérdeznélek, hogy ezt hallgatja. A nézők azt gondolták, hogy körülbelül olyan 12 éves kortól, tehát 11-12 éves kortól felső tagozattól adnának inkább telefont. Te 8-at mondtál. Most akkor mi legyen, mi az igazság szerinted? Igen. Igen. Igen, mi? Szerintem tényleg a nyolc. Kiszolgál át igazsága mellett. Mondjad, drágám. Tehát szerinted a 8 éves kor, ezt imádom, egyszer el tudnám nézni hosszan, nem? Tehát nem mond semmit, mégis érdekes. Töpreng a kis drága. És most hova mész innen, amikor majd letesszük a telefont? A tablethez vagy fürdeni? Megyek játszani, nem a tablethez. A tableten. Hanem, megyek játszani. Jó. Jó játékot. Puszi, jó éjszakát azért, tessék aludni. Ja. Szia, Mariám. Jó. Na jó. Imádom ezt a gyereket. Nagyon helyes. Imádom, hogy valaki ilyen jól tud beszélni. Van véleményes, látjátok, ragaszkodott hozzá, szerinte a nyolc. Igen, tartott a saját elképzelése mellett, nem hagyta, hogy befolyásoljuk. Hozzátéve, nem, mert azon gondolkodtam, és megszégyenültem, de iskolás kora előtt semmiképpen. Abban benne van a felső csoportos. Az egy közös publika. Tibi, de viseld azt, hogy nem kaptál pontot, igen. Ez nem igen, baj. Így van. De beszélsz, 6 pontod van. De én büszkén akarnak nyerni. Mindenki tudja, hogy nektek fontos a nyerni. Menjünk tovább. Te beszélsz. Száguldunk tovább, jöjjön a kísérlet rovatunk. Mint már említettem az adás elején, a mai kísérlet rovatunkban egy bicikli tolvajlást fogunk szimulálni. Nézzük meg, hogy hogyan, és utána megmondom a kérdést is. Biciklizni csak egyszer kell megtanulni az életben, és sosem felejtjük el többé. Valószínűleg az is örökre belénkék, ha egyszer ellopják a bringánkat. Ezen a budapesti téren lelakatoltunk egy kerékpárt, és elrejtettünk egy csomó kamerát. Beépített emberünket, Tamást pedig arra kértük, hogy fényes nappal a járókelők szeme láttára kezdje el lefűrészelni a biciklizárat. Soma legfontosabb hozzászólni valója az volt, na hát egy gyerek fűrésszel, hát hogy hosszan tartson. Tudod, hogy azért oda tudjanak menni az emberek, mert hogy az is így szól a kérdésünk. Lássuk tehát, hogy mi a harmadik kérdésünk a mai napon, ami a kísérlethez tartozik. Ön szerint 10 emberből hányan vonták kérdőre a tolvajnak tűnő férfit? A válasz lehetőség senki nem vonta kérdőre, B. 3-an, C. 6-an, D. 9-en. A 2 perc elindul önöknek, kezdjenek szavazni, tudják, ma 2 millió forintot is nyerhetnek. Andikám, azért szólok hozzád először, mert te, tegnap előtte azt mondtad, igen, hogy egyáltalán nem figyelünk egymásra, tehát ebből kiindulva senki nem ment. Így van, igen, sőt a Tibi ugyanezt mondta, tehát hogyha visszautalunk egy picikét a hétfői, ne törődj vele, majd mindjárt megtudjátok. Sikerélményhez akart juttatni, látod, hogy nehezen dolgozott. A keddi adáshoz visszakanyarodva, ugye volt a kérdés, hogy hányan adnának tüzet a terhes kismamának. Mit mondtál? Hogy észre sem veszik, hogy terhes. Igen, hát, hogy lecsúsztak arra. Tehát, hogyha abból indulunk ki, hogy senki hogy nem érdekli a másikat. Lassan, hogy egy gyerek lassan, nem érdekel lassan, hanem hogy ötten ott. Igen, de most igen, ez az én véleményem, hogy én ugyanazt gondolom, hogy akkor senkit nem érdekel az, hogy most ha gyerek fűrészel, hiányolom az E-t, hogy oda megy valaki, hogy segítek kisfiú. Jaj, Tibi! Én előveszek, én ezt komolyan ezt a dolgot. Tehát itt tényleg egy ember fűrészel egy láncot. Én nem mernék oda menni, mi van, ha nekem esik a fűrészel? Én távolról nézném, és azt mondom,
Tol van! Wow. Ott! Ott! Beárulná! Beárulná! Ez tutinak tűnik. Franko megsiketültem, hallod? Franko megsiketültem. Azt gondolom, hogy ha ez nem jön be, még mindig ott van a jódli. Na, tehát... Tibi, te egyáltalán nem bízol az emberek éberségében, tehát azt gondolod, ne, hogy... Azt gondolom, hogy az emberek egyrésztről nagyon nem törődnek semmivel, tehát hogy nagyon elmennek egymás mellett az utcán, másrésztről nem igazán állnak bele egy konfliktusba azért, hogy a másnak a tulajdonát megvédjék. De amit mondasz, Andi, lehet, hogy nem mernek, tehát nem azért félnek attól, hogy... Igen, van nála egy eszköz. Úgy van bele, hogy mégiscsak egy gyilokeszköz, a láncfűrészes gyilkos éppen lop. Ha nem, hogy van? Tehát azért ez veszélyes is lehet, viszont lehet üvölteni. Én azt gondolom, hogy azt szerintem a magyar emberek azok nagyon érzékenyek arra, hogyha meglopják őket, vagy te a másikat. Te mit csinálnál? Ugyan már én beleállnék és megkérdezném. Azért, mert rendőr vagy. Én nem vagyok rendőr. Azért, mert rendőr voltam. Nagyon rég voltam rendőr, de én azt gondolom, hogy szerintem 10-ből 3-an legalább beleállnak. Én azt gondolom, tehát beleállnak, mert... Én nem mennék. Én csalódnék a magyarokban, ha nem állnak be 10-ből 3-an ebből. Egyébként igen. Egyébként most többen oda vágták a telefonjukat, igen. Én bét nyomok. És szegény kisfiú, oda mennek, elkezdenek hirigelni, és oda mennek, és a kisfiú elsírja meg, hát csak elfelejtettem a számkódot. De ez nem egy kisfiú, ez egy felnőtt ember. Akkor ő felejtette. Minden esetre a szavazás lejárt a nézőknek. Kérlek, hogy ti is adjátok le a szavazatotokat, hogy mi az, amit szerintetek a nézők gondolnak. Hárman már bét nyomtatok ott a tőlem jobbra első szekcióban. Soma szerint bizakodó vagy. Bízom az emberekben. Ja, szerintem, hogy most nullázok egyet. Én most de legyen ugyanaz. Huha. Ez kemény. Na jó. Neked lenne. Én meg azt mondom, hogy mindenképpen érdekes. Ugye még nem tudjuk, hogy valójában hányan, hiszen nem ez a kérdés, hanem hogy az emberek otthon, a tévé előtt a telefon nyomva hányat gondoltak. Mit gondolnak, hogy tényleg senki? Azt gondolják, amit Tibi. 3-an, 6-an. Vagy akár lehet, hogy 9-en is? 10-ből 9 ember? 3-an. Hát nem csóltam a magyarokban. Oda mennek 3-an. Hogy bizakodó voltam. Ennyi. Én őszinte leszek, Tibi, egy kicsit örülök, hogy nem ennyire pessimista a mi népünk, és azt gondolják, hogy... Igen. Én a B-t akartam nyomni, csak beleömlött a Sóbetnek a vize. De mindig abban, amit meg akarsz nyomni. Én is a B-t akartam nyomni. Jó. Nagyon jönnek föl a csajok, hogy a talajvíz. Alapvetően arról van szó, hogy a Somával azt gondoltuk, hogy túlzottan jók vagyunk, és azt gondoltuk, hogy nem akartuk, hogy motivációt vesszen a többi játékos, és hagyj jöjjön föl. De ebbe hogy kerül bele a Norbi, aki fejtel mellett van veled? Észre sem vettem olyan alacsony, hogy egy másik embernek a méretével viccelődni, az annyira óvodás, Tibi. Mennyire alantas vagyok, nem? Hát annyit szeretnék mondani, hogy... Tibike, csak annyit mondani, hogy a Soma... Nem, nem mondtam, hogy alantas. A Soma előrébb állt, mint a... Szomorú. Én egy picit szomorú vagyok, hogy ennyire közömbösek az emberek. Hát otthon, de nézzük meg, hogy valójában hogy történt. Na nézzük. Aha. Elhagytam a kulcsot, és... Elhagytad a kulcsot. Csak már előző nyáron illatották el az én biciklimet is. Igen. Nem te voltál? Hát nem hiszem. Mert itt nagyon fűrészelgetsz. Hát igen, de ez az én bringám is, mert elhagytam a kulcsot. Jó van, azért okosan. Hát de hát... Nem, ez nem hiszem, hogy más bringát eldobjuk. Nem, hát ez az enyém. Jó. Elhagytam a kulcsot, és... Lopásra gyanakodtam, és hogy valamit ebben a helyzetben mégiscsak tenni kellene, de nem nagyon láttam, hogy mit tehetnék. Nincs nálam a kulcs. Elhagytam, és kéne használnom a bringet. Gondoltam, hogy megkérdezem tőle, hogy mit csinál. Nyilván megakadályozni nem nagyon tudtam volna, de hát legalább megkérdeztem tőle. Fényképezgetsz, hogy mi? Nem. Akkor jó, nincs itt semmi látni való. Hozzá akarok ütni a bringámhoz. Nincs-e valami jobb fűrészetek, vagy? Nem megy. Én megkérdeztem, hogy ez az ő biciklije, amit éppen fűrész, és azt mondta, hogy igen. És akkor utána meg meggondoltam, hogy ez gáz. Jó, mi? I don't speak English, sorry. Do you speak Hungarian?
Nem tudom kinyitni, és ezért megpróbálom fűrészre. De ugye nem ellopni akarja. De állok, te hogy. Ha hívom a rendőrséget, akkor nincs elmondani. Hát én gyorsabb leszek, mint a rendőrök. De jó! Tehát akkor de itt jó. A látens pont. Hatan. Ezt hát, mondtam. De mondjuk annyira és ebből mi a tanulság, hogy a tévénézők picit el vannak testpedve. A tévézés eltespedsz. Mert nézd meg a húsvér emberek. Mégse azt nyomtad. Beszélj be a munkám. Beszélj be a munkát. Nézd meg a húsvér emberek. Rendőr van az utcán. De ez a pasi, az én is oda mertem volna de menni. Sze, igen, de szerintem ezért ez mégiscsak egy pozitív pillanat, nem? Ez tehát, hogy oda mennek látom az emberek. Én, amikor megtudtam, hogy lesz ez a kísérlet, én megmondom őszintén, én azt mondtam, amit a Tibi, hogy nem fog senki oda menni, mert egyszerűen az emberek tényleg valahol érdektelenek. Azért... De én nagyon örülök, hogy ez lett. Tapsoljuk meg őket. Na, bízni kell az emberekben, ezt mondom. Bízni kell az emberekben. Azért Andi most nagyon cuki voltál. Tehát nagyon oda néztél, de még mindig az utolsó helyen vagy. Én azért elfűrészegetnék egy picit szadán, megnézném, hányan jönnek oda. Tehát, hogy... Szerintem lehet, hogy más egyébként, ebben is más mondjuk a belváros, vagy más pontosan. Mondjuk Szabolcsba picikét... fűrészelsz, vagy... Hát most nem? Tehát... Bocsánat, ez a 8. kerületben forgott. Uh-huh. Akkor, hogy Gerti, mi? Még valami? Claudia, esetleg erre Claudia, is? Elhatárolódok, ez már nem az a 8 kerület, ami jó. Régen volt. Na jó, van tényleg, menjünk tovább szerintem. Nem sokára egy nagyon komoly témával folytatjuk, méghoz azzal, hogy önök hogy reagálnának arra, hogyha egy nő nem akar gyereket. Tehát ez egy nagyon komoly kérdés lesz, de előtte még egy picit maradjunk egy kicsit szórakoztató talajon, amit szerintem nagyon sok mindenkit érint. Mindenki vezet közületek? Igen. Jó. Na hát akkor nagyon... Te nem vezetsz? Neki sofőrje van. Hát azért. Hát ne hülyeskedj. Testőr. Motor. Vagy testőr robotpilótád van. Testőr barát. Vezető autó, eldőlök, borozgatok. Titeket is érinteni fog nagyon komolyan ez a kérdés, mert hogy kik a legbosszantó figurák a közlekedésben, ehhez nézzenek meg egy kis képes segítséget. Ki a legidegesítőbb a forgalomban a riporteren kívül? A biciklis, a taxis, a kamionos vagy a motoros? A biciklisek. A biciklis. Elég határozottan és néha pofátlanul mennek, és nem tartják be a szabályokat. Vicces. Taxis. Taxis. Már sose enged be. Sokszor segítőkészek amúgy, és tekintettel vannak az emberre, de sokszor nem. Én azt mondom, hogy a biciklisok. Biciklis. Engem szavarnak nagyon, meg agresszívak. Hát össze-vissza mennek. A buszos, a biciklis. Ráhúzzák az ember a kormány. Kamionos. És miért? Mert előznek jogostalanul. Ezelőtt a hölgy előtt azért átszaladnék a zebrán nagyon gyorsan. Biztos, ami biztos. Nem előtt, hanem beperel. Igen. Na. Elindítom a szavazást, önöknek otthon 2 percük van. Ja, dehogy is, dehogy indítom el, hiszen még nem tettem fel a kérdést, már azt hittem, feltettem. Azért 2 perc. Látják, hogy élőben vagyunk? Én is. Hogy mit mondjam, az agyam még a tegnapról maradt. Na, tehát a kérdésünk itt szól, ön szerint kik a legbosszantóbb figurák a közlekedésben? A, ahogyan hallották, akár a biciklisek, vagy B, a taxisok, vagy C, a kamionosok, vagy D, a motorosok. E, a rendőrök. És most indul a szavazás, 2 perc, és ugye 2 millió forint a tét a mai napon. Na. Ne, engem nagyon meglepett. Muszáj, hogy először a Tibit szólítsam meg, mint az utak királya, az a baj, császár, a sejk, uram köszönöm Jézus. Szépen, hogy ebbe is berántottál magadba. Figyú, az van, hogy bizonyos helyzetekben mindegyik idegesítő. Igen. Tehát az a baj, hogy itt az lesz a kérdés szerintem, hogy hányan vezetnek a nézők közül, akik szavaznak, mert mondjuk azt gondolom, hogy akkor a biciklisek és a kamionosok fognak az élen járni. Vagy szerintem a taxisok kevésbé, sofőrként engem kevésbé idegesítenek, és a motorosok... Azokat miért mondták ilyen kevesen? Én valamiért a biciklis és a kamionos közül tippelem én, hogy ki fog kerülni majd. Valakinek volt valaha konfliktusa nekem, konkrétan? A konfliktusom az nem volt, de én kamionoson kívül minden voltam már, meg vagyok is, mert biciklizem, motorozom, mindent csinálom. Próbáld ki, Norbi! Minden, én... Elvesznek kamionban. Én azt gondolom, hogy a taxisokat alapvetően szerintem inkább az utasok utálják, akik csalódtak. Tehát nekünk autósoknak, a taxisokkal semmi bajunk nincsen. A kamionosok azért, hál' Istennek nincsenek olyan sokan, azért a közúton mennek kamionok, de nem a városban. Viszont a biciklisektől nagyon paráznak az autósok, és ott azért a futárok, meg ezek a hajtás-pajtás, meg a többi, azért durva mindenen keresztül, ja. És ugye engem, mint autóst, nagyon gyorsan leültetnek, hogyha elcsapok egy biciklist, és ez nem mindig rajtunk múlik. Tehát én azt gondolom, hogy az emberek zövében, ha autósok szavaznak, akkor a biciklisektől vannak beparázva. Soma? De én a motoros... Bocsánat. Mondjad.
egy bizonyos automárka három betű és B-vel kezdődik, és dupla V a vége, de nem mondtam ki, hiszen egybefüggene. Na, azt figyeltem meg, hogy azok, akik ilyen autójuk van, azokban van valami olyan pofátlan. Van egy másik automárka, S-szel kezdődik, T-vel. Nem, M-mel kezdődik. Akiknek márkásabb, jobb autójuk van, komolyan mondom, ők bevágnak, tehát nem állnak be szépen a sorba, becselezgetnek. Soma, nagyon köszönjük, ez nem kapcsolódott a kérdéshez. Nekem az az érdekes, hogy... Igen, mert nincs felsorolva. Sose tudom elmondani, amit akarok. Mondjuk. Hiányzik. A... Nekem az az érdekes, hogy a motorosokat nem mondták ők sem, és ti sem. Én nagyon szerettem a motort magát. Én, amikor a szerelmes szívekben egy kerékre álltunk, nem hagytam, hogy a kaszkadőr üljön föl, én ültem ott, mert szeretem. De nekem az a tapasztalatom, hogy a motorosok nem tartják be a szabályokat, a közlekedési szabályokat, nekik nem kell indexelni, amikor sávot váltanak. Van olyan, hogy kirakom az indexet, meggyőződöm arról a visszapillantó tükörben, sőt, még hátra is nézek, hogy mehetek, kielőznék, és egyszer csak hopp, megjelenik a semmiből egy motoros, és akkor én csapom előtt majdnem őt, aki szabálytalanul közlekedik. Ahogy hallgattál a benteket, mindannyian el fogunk menni egy én nem tudtam elmondani, amit nem vagy engem, de most nem ábrázolom. Bonita. Nyomjatok, legyetek olyan kedvesek, akik még nem tették meg. Hát látom, hogy egyelőre a biciklisek. Én stratégiát váltottam, azt nyomom, mint a többiek, akkor nem tudok veszteni, megértettem a játékot. Vagy velünk együtt. Lássuk, hogy a nézők ugyanúgy gondolkoznak-e, mint ti, tehát bepirosodik nagy százalékban a biciklisek válasz lehetőség. Hát ha a biciklisek szavaznak, akkor rosszul jártunk. Ők bicikliznek most. Túl hamar megnyomtátok, és ezért fogják ellenni. Nézd, Tibike! Na! Ott ennyi, a első pont! Gyere! Megvan az első. Egységelmény. Tibor! Látod, mit köszönhetsz nekünk? Együtt gyaloglunk be a Nirvánába. Na, hát látjátok, ez elsöprő többség egyértelműen otthon is, itt is. Ez valószínűleg egyfajta kultúrának még a nem kialakulatsága hát, miatt van. Hát, se autósokként, hát, se talán biciklisekként. Hogy lehet piálni biciklin. Lehet piálni, lehet 40-nel menni, és lehet nem ismerni a kreszt. Ez egy fontos. De lehet úgy a forgalomba menni biciklivel, hogy piás az ember? Lehet, van egy határa, még lehet, igen. Engedélyezték. Szerintem nem szabad. Mert fáznak biztos, az ellenszél miatt engedélyezik. De alkohol a tekernek. Na jó. Menjünk tovább, nagyon jól szerepeltetek, ezzel semmit nem változott az állás, hiszen mindenki kapott csináljuk pontot. Csináljuk így, konzerváljuk. Beszéljük meg, menjünk előre. Oké, nézzük meg az ötödik kérdésünket. Ön szerint melyik a legfájdalmasabb hétköznapi baleset? A. Mezitláb rálépni egy építőkockára. B. Beütni a kislábújat az ágysarkába. C. Ráharapni a nyelvre evés közben. D. Hát ezt nem is mondom. Cipzáron a csipja bőr. Na de hol? Melyik részt? Igen. A szabadás szerint melyik két perc, nehogy becsípjék a telefonba a kezüket. A D az egy diszkrimináció, az már alapvetően feltételezi a borotváltságot, nem? Tehát az... Igen. Hát, ami nem túl, úgy gondolod, hogy a szőrűn túl, ha be tudod csípni. Nem, csak arra vagy azt, hogy nem hord alsó. Nem, hát aki már csípet oda szőrt, az a bőrre rá se hederít. Egyébként... Mondja, Dandi, most elmondhatod. Most elmondhatod. Mi az? Figyelj, mi volt a legfájdalmasabb az életedben? Figyelj, én magzatpózban össze, így görnyedve tudok forogni a szőnyegen, amikor beütöm a kislábujjamat az ágy sarkába. Sírni tudnék, annyira fáj. De nem azt, találtak ki még olyan ágyat, nem? Hogy nincs. Valahogy ne legyen sarka, nincs, vagy nem nincs. Tudom. Igen, nagyon rossz, és letörik a kislábujjat. Most igen. Azért rálépsz egy építőkockára, most semmi extra nincs. De úgy is tudod, hogy milyen az én Béres Alexandra édesapjának a mai napig köszönöm, hogy éjszaka bejött miattam a rendelőre. Elhízás a bengusztaság. Valaki beszél. Megint óvónéni vagyok, mondja Szandi. Köszönöm szépen, Klaudia. Szóval a Béres Alexandra apukájának azóta is hálás vagyok, amikor egy mikulásos hétvége előtt, amikor egy halom fellépésem volt éjjel, bejött miattam a rendelőjébe, hogy megnézze a térdemet, mert elestem egy építőkockában, két lépcsőfokot leestem a nappaliba. Akkor eljött a fenyős pillanatod, Szandi, hozzunk egy kis segítséget, mindjárt bejönnek ezek a kockahadak. Nézzük meg, hát ha ez segít a döntésben. Na, jöjjön az a kis kocka szőnyeg. Ja. Wow. Ez egy Kneipp kúra. Igen, valaki ezen a római járdán végig mer menni? Ez olyan, mint a mi nappalink egyébként. Csapatépítő, menjél szerintem sokan. Szerintem ez semmi. Csapatépítő, átmegyünk rajta. Szerintem a legelső kérdés, hogy ki meri levenni a cipőjét.
Tehát ott kezdődött. Én lemerem venni, csak akkor ők kimennek. De várjál, de ez nem akkor sem rosszul. Annyira fájdalmas, mint hogy beütöd a lábadat az ágy sarkába. Na, akkor vállalt be, gyerünk, tessék. Na. Hiszünk benned. Én meg be. Be. Na, gyerünk. Akartuk a számra. Elég lesz egy lábbal. Várjál, egy lábbal végig szökkeljek, azt szeretnéd? Tényleg, Soma, te jártál már Parázson? Nem. Most meglátjátok, milyen kicsi biztos, vagyok. Hogy nem hagyom ki. Fogszparázsot járni. Előtte rúgja bel a lépcsőbe, így könnyű. Ja, törd el a kis lábujat. Tehát, hogy így rá. És közben... Na, milyen? Ugye? Csinálni? Ugye? Mondtam. A csapatért! Meg kell csinálni, kemény. Gyerünk! Nem tudok leszállni. Gyerünk, ne adj. Jó, gyorsan csináld, ne lassan, ne a hétrétgyörény figurát. Én is jövök. Ez a három nő együtt meg. Gyere! Leizzadtam! Ugye? Mindenki már ragyog vissza. Beleállt a talpamba. Erről beszéltem. Nem maradjon az Andi egyedül, én meg belerugok a díszletbe. Na most el. Valaki harapja a nyelvét. Értem. Nagyon örülök, hogy sikerült ebből az egyébként minőségi műsorból csinálnunk valami teljesen más. Na, a lényeg, hogy most viszont már a nézőknek lejárt a szavazás, a ti jöttök. Ja, akkor is fájdalmasan. Na, de most befolyásolhattuk ezzel ugye a nézőket, és rádöbbentek, hogy ez valóban. Nem. Nyomjátok már valamit, hadd nézzem. Cipzára oda kipni, azt csak a pasik nyomják. Nincs bőrünk. Bibi, ne legyél ennyire gyáva, okay, hogy mehet? Ugyanazokat nyomogat. Kész vagyunk! Soma? Várjál, még nem. Soma, nyomjál D. Mi? D-t nyomhatom? Miért nem? És tényleg D-t nyomod? Ne csináld, amit én mondok. Megnyomtad a D-t? Én amúgy is D-t akartam. Meg tehát, ez szinkronicitásban volt. Melyik a legfájdalmasabb hétköznapi baleset a nézőink szerint, hogy jól tippeltetek-e? Lopok kockát. Hát egyértelmű! Tudtam én! Hát ennyi! Igen, mert ez nem múlik el. Ki mondta meg? Én még az életben nem ütöttem be a kislábujjamat az ágysa. Azt se tudom, miről beszél. Arra nagyon fáj fogsz. Sokáig. Ez nagyon fáj. Soma, ezt kiterjesztően kell értelmezni, mert a küszöb is ágysa. De hogy kérdezem meg, Soma, de mit csíptél oda cipzárra? Ne akar tudni. Ne tegyél fel olyan kérdést, amire nem akarod tudni valami. A válasz, Klaus. Azt. Van ilyen, ez az állarc, ugye? Cipzárra. És van olyan blues is, jó, amelyik jaj, ilyen srévizavében Soma 50 árnyalata. Jaj, úristen. Na, a lényeg, hogy Soma, te most itt nem szereztél pontot, viszont ti négyen, igen? Bravo. Na, akkor most itt a móka kacagásból egy picit menjünk át komolyabb témába, mert hogy jön a hatodik kérdésünk, amely így szól. Ön szerint indulhat-e valaki tiszta lappal börtönbüntetés után? A. Igen, mindenki megérdemel egy második esélyt. B. Csak a gyilkosok és az erőszaktevők nem. C. Nem, aki bűnöző, az mindig az marad. Most lenne az a pillanat, hogy elindítom az órát, de nem, mert azt szeretném, hogy önök gondolkozzanak ezen, ez egy nagyon nehéz kérdés, azt gondolom, hogy nagyon nehéz erre válaszolni, hála Isten olyan embereknek, akik még nem voltak ilyen helyzetben. Adunk egy kis szünetet, egy picit lazítsanak, és persze ne engedjék el a telefonjukat, mert nem sokára jövök vissza az Apra Magyarral, ahol ma 2 millió forintot lehet nyerni. Várom vissza önöket.